Én elvitlek, bazd. Mi? Hagyjad már. Mi? Az enyém már megy. Te hívod? Be a faszom a családjaiba, az meg. A falkban a szárkában. Visszavágás a rúgcsában. Na visszahív. Ki ez? Ezt gondolom Lukasz, nem? Hallom. Na mi van? Te humorogtál be rá. Normikám! Én figyelj csak érdeklődni szeretnék. Szia, Tibi vagyok. Hogy jössz izére? Halákra? Persze. Hol a faszomban vagyunk most? Zöld erdőben. Zöld erdő. Itt van Jössz a Zoli. zöld erdőben? Hát rájött már befelolcsó dolgokat, aztán izé legyen. Faszom. Jó van. Jó van. Ide figyelj csak. Mit itt áll? Átnézem én. Milyen fájkát most annyival. Érted? Nem ez a bosszantó, mert Sanyi ugyan oké. Nincs probléma, hanem jött és Gárcia is. De nagyon részeg. Róza már jó van. Az a régyek. Róza. De nagyon részeg. Óci Miklós legvittebb. Bassza meg az egyszerű. Jaj, nagyon részeg. Nagyon masszrázát. Bassza meg az egyszerű. Nem fogtad a pofárat? Vidd meg vissza! Nekem is? Nappá! Az is. Jó van akkor. Mikor vagy várható? Egy óra? Minden egyenlő. Jó, oké. És onnan hogy jössz át ide, vagy hogy? Nagyon helyes, a múltkor őval tartozik. Jó van, oké, jó. Akkor 6 óra van itt vagy. Oké, jó, csöndjük.